Sziasztok, a specialista gyors elemzését látjátok. Vukics Ferenc már itt ül velem a stúdióban. Szia, Feri! Sziasztok! Hát a második világháború végének 80. évfordulóján rendezték az idei kínai katonai parádét. Ugye Xi Jinping, Vladimir Putyin orosz elnök, ugye a kínai elnök, Kim Jong-un észak-koreai vezető társaságában vettek részt, meg még sok más diplomáciai személy is. Legmodernebb kínai harci eszközöket mutatták be ezen a parádén, elképesztő méretekben. Ez egy erődemonstráció volt? Hát igen, elsősorban erődemonstráció volt. Aki talán még emlékszik a tegnap készült videónkra, ott megpróbáltam előrejelezni, hogy ahhoz képest, hogy azon kívül, hogy megvolt a Shanghai együttműködésnek a tagországainak, az érdeklődőknek a találkozója, majd nagyon fontos kérdés lesz, hogy ki vesz részt ezen a bizonyos katonai parádén. Arra persze senki se számított, hogy mondjuk India ezen részt vegyen, mert miért venne részt egy amúgy kínai katonai erőt demonstráló rendezvényen, de hogy nagyon fontos azoknak a szereplőknek a részvétele, akik meg fognak ezen majd jelenni, és megjelentek ezen, mert az azt is jelenti, hogy kik azok, akik ténylegesen elfogadták, hogy a világ megváltozott, és egy új struktúra lépett életbe, és ők már kíváncsiak arra, hogy ennek a struktúrának az egyik legerősebb szereplő, legerősebb képviselője mit fog igazából felmutatni ezen a területen, és akkor hogy hát persze, amit amúgy megszoktunk a kínaiaktól, elképesztő rendezettség, fegyelem, merőleges, elvágólag vannak a katonák, teljes egészében szinte nem talál az ember, a felvonuló katonák, mindegy, hogy hölgyek vagy férfiak vannak, nem talál hibát a parádénak a végrehajtásában. Valamikor én is voltam díszelgő katona is pár évig, tehát nagyon pontosan tudom, hogy mennyi munkába kerül mondjuk egy ilyen parádéra történő felkészülés, és az, hogy mennyire lépnek egyszerre, milyen egy vonalban vannak, mennyire az együttműködés, hogy ez az együttműködésnek a szimbóluma, ez egy kicsit ilyen szakralitás irányába mutató dolog, tehát egy tiszteletadás, egy karddal, vagy bármi egyéb mással a tartásnak a megmutatása, az ugye kifelé egy óriási üzenet, hogy mekkora bennünk az együttműködés, mekkora a hajlam arra, hogy több százan, több ezren, több tízezren együtt cselekedjünk valamit, abban mindig egy ilyen katonai parádéval, egy ilyen díszemlével tudja demonstrálni az adott ország a belső erejét, a társadalomnak a belső erejét, hogy mennyire képes felmutatni igazából erőt, tehát mindenképpen erődemonstráció volt, és ugye nagyon érdekes, hogy ugye a szereplők, akik ott voltak, a mianmári katonai vezetőtől az üzbég elnökön, a mongol elnökön keresztül a Maldív szigeteki vezetőkig mindenkit megtalálunk, és még inkább érdekes volt, hogy nagy sietve megérkezett, kicsit lemaradva, mert odahaza tüntetések voltak, az indonéz elnök is. Tehát, hogy ő mindenképpen, aki amúgy különben ugye mind a két pályán játszik, tehát a nyugati pályán és a keleti pályán is ugyanúgy játszik, de nagyon fontosnak tartotta, hogy ott legyen, és még az egy kicsit egy kis előzetes azzal kapcsolatos, hogy miért van maga a rendezvény. Ugye 80 éve győzték le úgymond Japánt, és ugye szeptember 2-a a legyőzés, a kapitulációnak az időszaka, és 3-át jelölték ki a kínaiak nem olyan régen, valamivel több mint egy évtizede, a győzelem napjának, a kínai győzelemnek a napjának is. A kínaiak másképpen számolják ezt, tehát ők 1931-től fogva számolják azt a nagy háborút, amit amúgy Japánnal meg kellett vívni. Ugye ez 37-ig ez valójában ugye a kommunistáknak és a kínai kommunista pártnak a vetélkedése és a polgárháború is hozzájárul ahhoz, hogy a japánok teret tudnak nyerni, majd utána ideiglenesen együttműködnek, ugye 37-től 45-ig, hogy közösen harcolnak a kínaiak ellen, majd utána a leszámolás megtart 45-től 49-ig, amire ugye Tajvanra a Kuomintang vissza fog szorulni, és egy párhuzamos kormányzatot fog kialakítani, de nagyon fontosak voltak a szimbólumok, a jelképek, az 1000 zenész, 14 sorban a 14 ellenállás esztendeje, a 80 trombitás, aki a 80-at évet jelezte, hogy ugyanabban az öltözékben jelent meg a kínai vezető, mint nagy elődje annak idején, aki megélhette ezt az úgymond győzelmet, és ugye felhívták a figyelmet továbbra is arra, hogy például annak idején a japán megszállás alatt ugye 20 millió kínai vesztette az életét, döntő részében civilek, tehát aki azokat a nagy japán vérengzésekről olvasott valaha a hadtörténelemből, amelyeket a japán
japán megszállás alatt Kínában elkövettek, ugye a világ legnagyobb emberiségellenes bűncselekményei közé tartoznak, és ezek óriási erőt jelentenek a kínai társadalomban azzal kapcsolatban, hogy hogyan viszonyuljon bizonyos helyzetekhez, és hogy ő mekkora áldozatot hozott mondjuk a második világháborúban annak érdekében, hogy a szövetségesek győzzenek, hiszen azért van Kína bent a biztonsági tanácsban, mert a második világháború után a győztesek, a legfőbb győztesek kaptak helyet a biztonsági tanácsban, tehát a Kína azért szerepel azóta is a biztonsági tanács tagjaként, és a legmodernebb eszközöket vonultatták fel, a nukleáris triád minden elemét, tehát még a tengeralattjárókról való rakétákat is bemutatták, hogy vannak a legfejlettebb balisztikus rakétákat, a hadihajóról indítható robot repülőgépeket, a drónokat, a legfejlettebb drón eszközöket, de a vízieket is, mindent, a víz alattiakat, mindent megpróbáltak megmutatni, jelezve azt, hogy Kína rendelkezik ezekkel az eszközökkel, és teljes egészében egy modern hadsereggel rendelkezik. Azért annyit tudjunk, hogy a tartalékos állományával együtt a kínai hadsereg körülbelül 2,5 millió főt szolgál. A 18-60 év közötti férfiaknak a száma pedig fél milliárd. De ugye ez a korosztály lehet egy olyan elem, amikor egy nagy háború alapján még ezeket ugye mozgósítani, be lehetne hívni, vagy a hadiparba lehet hasznosítani, vagy bármi egyéb más. És egy nagyon fontos elem még az, hogy körülbelül 40 millióval több férfi van, mint nő Kínában. Tehát a férfi fölény van, úgymond, és ez mindig, amikor a társadalmakban ilyen bekövetkezik, akkor ez a férfi fölösleg az felhasználható mind katonai célokra, mind bármi egyéb másra. A lényeg az, hogy amit itt láttunk, fiatal embereket láttunk, akik határozottan, frissen vonultak végig, és az ott lévő 21 néhány országnak a képviselői pedig megtekintették ezt. Érdekes, hogy nem volt olyan sok a néző, kb. 50 000 néző vett részt a felvonuláson, és ehhez képest brutális mennyiségű haditechnikát vonultattak fel és mutattak be a világnak. Hogyan néz ki most ez a bizonyos sánghái formátum? Azért kérdezem, mert itt, ha most erről az erődemonstrációról beszélgetünk, akkor ugye ennek a sánghái formátumnak, ami egy ilyen biztonsági szövetségféleség volt, és már több évtizede létezik, de mégis mindenki most arról beszél, hogy ez élesedik, és azzal, hogy itt láttuk Kim Jong-unt, Vladimir Putyint és Xi Jinpinget együtt egymás mellett, akik megtekintették ezt a parádét, nekem ez azt üzeni, hogy ez élesedik. Hát mindenképpen üzenetet, főleg hogy kik voltak a fő vendégek. Ugye a páncélvonatával megérkezik a koreai vezető, magával hozza azt a 10 éves lányát, akit állítólag utódjának tartanak, és az első látogatása. Megint egy nagyon fontos dolog, hogy 66 éve egy ilyen győzelmi parádén, és ekkora győzelmi parádét 10 éve nem csináltak, hogy 67 éve Észak-Korea vezető nem vett ezen részt, és azért sokat beszéltünk Észak-Korea és Kínának a viszonyáról korábban is, hogy azért az egy kérdéses dolog, és itt egészen mást demonstráltak. Azt demonstrálták, hogy a fő szövetségesek azok Oroszország és Észak-Korea, és mindenki egyéb más ezen kívül kap helyet ebben a társaságban. Természetesen más országok is képviselték magukat különböző szintereken, de itt a legfontosabb szereplőkről beszéltünk itt az elmúlt időszakban. Európa közben egyébként hogy egyre jobban bevonódik az ukrán háborúba, és amit itt látunk, egy hatalmas erőtől duzzadó hadsereget, ha szabad így fogalmazni, Európában is látunk nagyon modern technikákat, felszereléseket és hadseregeket. A kettőt össze tudnád-e hasonlítani? Hát az egyik a fontos dolog, hogy az európaiak már jelezték, hogy nekik az ukrán hadsereg a fő haderejük. Ugye nemrég az ukránok bejelentették, hogy semmiképpen se fogják leállítani a toborzásokat, még ha a béke bekövetkezik is, hiszen őnekik fönn kell tartani egy nagy hadsereget, és ha lehet, akkor le kéne cserélni azokat, akik már évek óta szolgálnak, és az csak úgy fog működni, hogyha kiképzik és felkészítik a következő generációt. És ugye sok európai vezető kijelentette, hogy ez az ukrán hadsereg az övőké. Azt láthattuk, hogy az elmúlt időszakban, hogy az ukrán hadseregben az átlag életkor elképesztő mértékben megnőtt, tehát itt már voltak olyan számok, amelyek 40 év fölötti, alakulatok voltak, amelyek 47-50 év közötti emberekből álltak, és az 55 éves korosztályból álló zászló se volt ritka
az elmúlt időszakban, akiknek a harcképessége azért nagyon erőteljesen megkérdőjelezhető. Most ugye nemrégiben Németországban is kialakult egy nagy társadalmi vita azzal kapcsolatosan, hogy akkor hogyan nézen ki a honvédelem, a jövője hogyan nézett ki. Az Süddeutsche Zeitung nemrég egy komoly elemzést tett közé azzal kapcsolatban, hogy persze, ha a nőket nem lehetne behozni, mert ugye most jelen pillanatban a nőket a német alkotmány nem engedi, hogy katonák legyenek, viszont a férfiaknak a körét ki lehetne terjeszteni, és át lehetne venni a svéd modellt, ahol 70 éves kortól, 16-tól 70 éves kortól amúgy a nőknek és a férfiaknak is kötelessége mondjuk Svédország honvédelmében részt venni, ez továbbra is benne van. 16-tól 70 éves korig nőknek és férfiaknak közösen, és azon gondolkodnak a németek, akik ezt a modellt nagyon jónak tartják, hogy ki kellene ezt a 18 és a 67 év között, mert ugye az a nyugdíjkorhatár Németországban, ki kellene teljesíteni, ezt egy öregedő társadalom milyen lépéseket tud megtenni, hogyha kiderül, hogy nincs elég katonája, vagy kényszeríteni akarja őket, hogy sorkatonai szolgálatot kötelező újból bevezessék, és akkor egyfajta kényszer legyen, de itt elindult egy társadalmi vita azzal kapcsolatosan is, hogy, és mellette pedig, hogy az öregek is elkezdi felhasználni. És a társadalmi vita most Németországban arról szól, hogy az előző nemzedékek elrontották. Mert hogy az orosz energiákra támaszkodva megalkuvóan nem gondoltak az ország védelmébe, ebből volt a nagy autó, a jó élet, a szép ház, és a többi, és most meg akarják fizettetni ezt a hibát a következő fiatal nemzedékkel, ezért nekik is kutya kötelességük részt venni a honvédelemben, helyrehozzák azokat a hibákat, amiket korábban elkövettek, és amúgy is különben a mai modern nyugdíj előtt álló idősebbek jóval jobb fizikai, meg egészségügyi állapotban vannak, mint évtizedekkel ezelőtt, tehát igenis el tudnak látni jelentős feladatokat, tehát nekik is részt kell venni a honvédelemben, ez nem lehet csak a fiataloknak a dolga, és akkor egy ilyen erőteljes dolog szintén, hogy persze beszélünk arról, hogy Kínába folyamatosan fogynak az emberek, és hogy előregedő társadalom is az európai, de hogy a kettő közötti különbség, amikor meglátjuk az ukrán hadseregről szóló látott felvételeket, ahol tényleg, és azok az emberek nem 55 évesnek néznek ki. Tehát Ukrajnában az ott lévő életszínvonal következtében, az ott lévő egészségügyi ellátás következtében, az életforma következtében az 55 évesek nem 55 évesnek, hanem idősebbeknek néznek ki, és közben meg látjuk mondjuk a globális délnek a fiatalokra történő támaszkodás, mert a szám az több, akkor is tetszik vagy nem tetszik, ha Indiáról beszélünk, ahol meg még fiatalabb a társadalom, és még várható a növekedése, vagy ahogyan amúgy a legtöbb dél-kelet-ázsiai országnak a növekedése várható, akkor látható az egyik egy öregedő társadalom már a nyugdíjkor előtt lévőket is akarja mozgósítani annak érdekében, hogy a saját önvédelmét tudja gyakorolni, amíg a másik az egy fiatal, friss társadalom, a globális dél társadalmi frissek, amelyek meg a fiataloknak a tömegeit tudják felmutatni. És amúgy különben érdekes összehasonlítás a kétfajta szemlélet között, mert hogyha valaki látta nemrégiben, néhány hónappal ezelőtt megvolt Amerikában egy díszszemle, és meglátta a kínait, akkor látott közte jelentős különbségeket, például az, hogy mennyire tudnak egyszerre menni, vagy mi a kisugárzása mindannak, amit ott látunk, tehát hogy melyik tűnik katonásnak. És azért ennyit el szeretnék mondani, hogy természetesen jól látszik, hogy itt az itt lévő felvonult csapatok, és hát a szuper legújabb dolgokból azért nem sok mindent mutattak meg az amerikaiak, de senki nem mondja, hogy mondjuk a nagyjából félig fegyelmezetlennek tűnő amerikai kosárlabda játékos ne a világ legjobb játékosa lenne. Tehát, hogy látszik, hogy egyik kultúra meg a másik kultúra igazából mire épít, de az egyértelmű, hogy a kínaiak meg tudják mutatni azt, hogy teljes mértékben elkötelezettek, a fegyelem az rendben van, egy klasszikus nagyképet tudnak mutatni. Az amerikaiaknál nagyon fontos a kreativitás, az egyéni képességeknek a hasznosítása, de az elkövetkező időben majd érdekes lesz látni, hogy ez a végén majd a világra milyen típusú hatásokat fog mutatni. Tehát például, hogy mondjuk a szorgalom, a kitartás, az mondjuk esetleg a végén többet hoz-e majd a konyhára, mint a sok vitával járó különbségeknek a felmutatása, vagy a kreatív, vagy a dolgoknak a kreatív alkalmazása. És hogyan látod azt, hogyha
Kínának is most már van egy rendkívül ütőképes hadserege, és itt van a világ legerősebb hadserege, az amerikai. Az, hogy két ilyen erős hadsereg találkozik, az visszatartja őket attól, hogy igazából katonai konfliktusba kerüljenek egymással? Hát ebben reménykedünk, hogy ha az egyensúlyi állapotok kialakulnak, akkor ez mind a két fél számára visszatartó erő lehet. Ugye azok az amerikai think tankek, akik lemodellezték az Egyesült Államok és Kínának a lehetséges fegyveres konfliktusát, ugye azok naponta több ezer halottról beszélnek. És ebben ugye ki van zárva mondjuk egy nukleáris konfliktusnak a lehetősége, csak a hagyományos fegyverekkel történő megvívást jelentik, és hát a fegyvereknek nem csak, meg a hadseregnek nem csak az a dolga, tehát szoktuk azt mondani, hogy ha felvonulnak a katonák mondjuk a Vöröstéren, vagy valamelyik nyugati nagyvárosban egy katonai felvonulás kapcsán, azok üzenetet is fogalmaznak, meg az elrettentéshez hozzá tartozik. Tehát ez ugyanazt jelenteni, hogy amikor akár itt Magyarországon, vagy bárhol több tízezer katona felvonulna, és mit tudom én, megmutatná azt az egységet, amit ő képvisel, a fegyelmet, ami van, az üzenet amúgy mindenki számára. És ez a felvonulás, meg minden katonai felvonulás mindig ezeket az üzeneteket próbálja továbbítani. Egy más kérdés, hogy az embernek melyik az, amelyik meggyőzőbbnek tűnik. Tehát az, amit akár most az amerikaiaktól látunk itt a felvételen, vagy az, amit a kínaiaktól, vagy a többiektől látunk. Vagy az európaiaktól. Így van. Az ne felejtsük el, az amerikai hadsereg harcedzett. Ha nem is minden, de több százezer harcedzett katonával rendelkezik, sok helyütt kipróbálták már magukat, viszont igazi nagy ellenféllel még ők sem próbálták ki, akik viszonylag körülbelül hasonló erejű, mint ők, és re is adja az ég, hogy ez valamikor igazából bekövetkezzen. Láthattuk, hogy az orosz-ukrán háborúnak a tapasztalatait ők is akarják hasznosítani, mindent megtesznek, hogy feldolgozzák az mint modern háborúnak a tapasztalatait. Itt ugye az ukránok arról panaszkodnak, hogy a NATO-tól érkező eszközök, kiképzés, drónok használhatatlanok igazából a harctéren, a saját maguk által gyártott eszközkészlet sokkal inkább tartja a ritmust, a harctérnek a ritmusát, és egy komoly panasznap is már az ukránok részéről, hogy már ne a nyugatiak akarják őket felkészíteni, meg kiképezni, mert valószínűleg ők többet tudnak arról a háborúról, amit éppen nekik most meg kell vívni. Az észak-koreaiak is ugye csatlakoztak ehhez a folyamathoz, ahol tapasztalatokat megpróbálják összegyűjteni, és úgy tűnik, hogy az orosz hadsereg meg az elmúlt 3,5 év alatt szép lassan megtanult harcolni, modern eljárásokat alkalmazni, és felemelkedik egy új katonai vezetői réteg, amelyik hátrébb söpri azokat a szereplőket, akiket inkább a politika rakott oda a hadseregnek a vezetésére. Feri, ennyi fért akkor a mai videóba, és innen fogjuk folytatni, mert egy nagyon érdekes témát említettél, ugye ezeket az ukrán fegyvereket, hogy hogyan alkalmazzák őket, és melyik alkalmas, melyik nem alkalmas, és erről fogunk majd készíteni egy videót, ezt már nektek is mondom, de ennyi fért ma a specialista a gyors elemzésre. Köszönöm, hogy itt voltatok velünk, ha tetszett a videó, akkor egy lájkot nyomjatok, légy szíves itt lent a videó alatt, és persze iratkozzatok is fel. Sziasztok!